Sziasztok! Már évek óta nézegetem az asztali körfűrészeket, mert jó lenne egy ide a műhelyben, hiszen vannak olyan munkafolyamatok, amit azzal a legjobb elvégezni. De az a helyzet, hogy eddig mindig vagy az volt, hogy csak olyanokat találtam, amik valamilyen szempontból nem feleltek meg a számomra, nem volt elég nagy a lap, nem volt elég nagy a motor, nem volt elég stabil az asztal, vagy a steller kialakítás, nem lehetett elég pontosan beállítani a dőlésszögeket, meg a távolságokat, vagy valami mindig hibázott, vagy ha minden egybe volt egy gépben, akkor azok meg olyan árban vannak, ilyen 200 000 forint nagyságrendje, ahol minden így összeáll, ami meg az én pénztárcámnak nem felelt meg. Ezért is jött nagyon kapóra, hogy most egy olyan alkalom eljött, hogy a Vevornál felajánlották, hogy akkor én választhatok, hogy mi az, amit letesztelnék a kínálatukból, és gyorsan megnéztem, hogy van-e asztali körfűrészük, és van, és ráadásul találtam egy olyat, ami a képek és a leírás alapján meglehetősen ígéretesnek tűnt, méghozzá 100 000 forintos ára alatt, úgyhogy gyorsan meg is beszéltem velük, hogy ezt küldjék ide, és akkor kipróbálom. Ebben a videóban megnézzük, hogy mit tud, és a végére az is kiderül, hogy beváltotta-e a reményeimet. Kínában az a hozzáállás dévig, hogy ha valami jó, akkor azt lemásolni nem lopás, hanem a tisztelet jele. Hát erre a gépre ránézve az nyugodtan megállapítható, hogy ennek a gépnek a tervezői meglehetősen nagy tisztelettel fordultak a DeWalt asztali körfűrészek iránt, mert gyakorlatilag ez a gép nagyon sok szempontból annak a másolata, vagy legalábbis látszik rajta, hogy hát elég sokat nézegették a DeWalt gépeket, amikor ezt megtervezték. Ilyen például maga ez az alumínium öntvény asztal, nagyon stabil, ilyen a Stellernek ez a mindkét oldalon fogasléces, meglehetősen stabil és ráadásul több funkciósan használható kialakítása, de egyébként maga az összes kezelőszervnek az elhelyezkedése, meg magának így a gépnek a felépítése, a lapmérete, meg nagyon sok minden eléggé hasonlít a nagyobbik DeWalt asztali géphez, az egy 240 000 forintos gép, ez meg mondtam 100 000 alatt van. De hát ugye azzal együtt, hogy így első ránézésre meglehetősen ígéretesnek tűnik, azért, ahogy mondani szokták, az ördög a részletekben rejlik, úgyhogy nézzük meg akkor közelebbről, hogy pontosan mi hogy működik, és milyen minőségben is van megcsinálva. Elsőre nagyon szimpatikus, volt már a képeken is, de így közelről megnézve is ugyanolyan jónak tűnik, az maga a munkaasztal. Amúgy az olcsóbb gépekkel ellentétben, amiknek ez egy ilyen vaslemezből préselt, szürkére festett cucc, ez egy vastag alumínium öntvény. Hogyha megnézed, itt alul látszik, hogy ezek a bordák, ezek magának ennek az öntvénynek a részei, tehát ez egy, nem is tudom milyen, több milliméter vastag alumínium öntvény, ami ilyen bordás ráadásul, tehát maga ez a lap meglehetősen merev, és hogyha már a DeWalt gépekkel hasonlítottam össze, azoknak itt van egy vascső váz, ami az egész gépet hordja tulajdonképpen, és nagyon stabil leteszi. Ebben nincsen ilyen vascsőváz, ugyanitt imitálják ennek a műanyagnak a kiképzésével, de valójában ez egy teljes mértékben műanyagház. De mivel maga ez az öntvénylap annyira merev, hogy gyakorlatilag önmagában, hogyha kis túlzással alátámasztás nélkül is teljesen stabil, és nem nyeklik, ezért kis túlzással szinte mindegy, hogy mivel van alátámasztva. Hogyha egy sík felületet raksz alá, akkor ez, nézd meg se mozdul meg. Tehát egyszerűen annyira, maga a lap annyira merev, hogy tulajdonképpen ez a műanyagtest is bőven elég alá. Hát egyébként úgy van kiképezve, hogy ezt a két műanyag oldalt a túloldalon egy, ezen az oldalon pedig 2 ilyen fémcső fogja össze, ezen van egy fogantyú is, tehát ez az egész olyan 20 kg körül van, és hordozható is, ezzel a fogantyúval tulajdonképpen lehet cipelni, be lehet rakni a kocsiba. Ezek a gépek kifejezetten olyan célokra is alkalmasak, mondjuk egy kis vállalkozásnak, hogy kint a terepen ki lehet vinni
egy viszonylag sík felületre rárakod, akkor már nem fog nyekleni, nyaklani, és kint lehet vele dolgozni. Tulajdonképpen ez a kiképzése révén alkalmas erre, és még egyszer mondom, ez szerintem iszonyatosan fontos minőségi extrája ennek a gépnek, ez a bordázott öntvény lap, ami miatt egészen merev. Tulajdonképpen miért számít ez a merevség? Hát azért, mert hogyha a lap egyáltalán nem nyaklik, akkor lehet vele igazán pontosan dolgozni. Ez a lap, ez egy 254 millis lap, de még a komolyabb gépekhez képest is ez egy meglehetősen nagy vágásmélységet kínál, a gyári leírás szerint 85 mm, és ami nagyon fontos, hogy a beállítási lehetőségeket finom hangolni lehet, tehát pontosan mindent be lehet állítani. Erre az egyik példa például ez a dőlésszögnek az állítása, ugye ennek a gépnek is a 90 fok és a 45 fok között ugye szabadon állítható a lapnak a dőlésszöge, viszont az nem mindegy, hogy ez a 90 fok, az tényleg 90 fok-e. Gyárilag nem feltétlenül az, viszont itt van ez a csavar, itt egy ilyen belső ütközőnek a szorító csavarja, ezt fel lehet lazítani, és akkor, hogyha egy pontos derékszöggel a lapnak a dőlésszögét beállítod, tehát úgy állítod be a lapot, hogy az pont derékszögű legyen, én már ezt megtettem korábban, akkor ezt az ütközőt, amit előtte fellazítottál, ilyenkor pontosan neki kell ütköztetni ide belül ennek a tengelynek, ilyenkor meghúzod, és akkor ettől a pillanattól fogva, amikor ezt itt neki ütközteted ennek az ütközőnek, akkor az mindig pontosan 90 fok lesz, hiszen ezt beállítottad a derékszöggel, és akkor innentől kezdve valóban pontosan derékszögű vágást fog csinálni a gép, de ilyen például ennek a Stellernek ez a kis jelző része, ami azt mutatja ezen a számskálán, hogy itt a Stellernek a távolsága pontosan mennyi a fűrészlaptól. Ezt is finoman be lehet állítani, hogyha ez egy ismert 70 mm hosszúságú rész, hogyha ezt ide nekiütköztetem a fűrész fog külső élének, mert ugye a vágás síkját az fogja meghatározni, akkor, mivel ezt tudom, hogy 70 mm, ezen a számskálán, ezzel a csavar fellazításával ezt a kis jelzőnyilat is pont odaállítom a 70 mm-hez, és akkor innentől kezdve ez a távolság is ezen a számskálán mutatott értékkel megegyezik, tehát meglehetősen jól pontosan használható lesz a Steller, de ilyen például ennek a toló szerszámnak ez a szögmérő része is, hogyha ezt szintén egy derékszöggel hozzá, itt fel lehet lazítani, hozzáállítod a laphoz, hogy az pontosan ahhoz derékszögbe legyen, ezt is megcsináltam már, és akkor ezt a ilyen kis mutatónyilat egy csavarral fel lehet lazítani, és azt pontosan ideállítod a 0 fokra, akkor onnantól kezdve ez a szög is pont derékszög lesz a laphoz képest, és ezek a beállítási lehetőségek teszik lehetővé azt egy gépnél, amelyiken vannak ilyenek, hogy azzal ténylegesen normális minőségű munkát lehessen végezni, hiszen pontosak lesznek rajta a beállított értékek. Ami még nagyon jó ezen a gépen, amit már mondtam az elején, ez a mindkét oldalon fogacsléces Steller megoldás, ez gyakorlatilag így ránézésre is szinte tökéletesen megegyezik a DeWalt-nak a megoldásával, még abból a szempontból is, hogy például itt van egy ilyen felhajtható, ilyen kis plusz kiegészítő lemez, amely ugye itt arra szolgál, hogyha ezt ide bepattintod, akkor ez itt tökéletesen az asztal síkjában van, látod? És ezért, amikor egy ilyen nagyobb szélességű anyagot tolsz rajta,
akkor az nem hajlik le, hogyha mondjuk egy vékonyabb, mit tudom én, 8 millis OSB lapról, vagy egy még annál is vékonyabb ilyen bútorhát lapról van szó például, akkor az nem hajlik le, hanem erre felfekve nagyon szépen lehet tolni, és aztán utána ezt itt fel lehet hajtani, és ide be lehet pattintani, és akkor nincsen útba. Ez nagyon okos megoldás. Meg az, hogy ugye ezzel a tekerentyűvel, itt az alul lévő fogasléccel így meglehetősen pontosan lehet mozgatni, és mivel ez a tenge itt keresztül megy, mindkettő sínen van fogasléc, ezek mindig teljesen együtt, szinkronban mozognak, tehát a steller az mindig tökéletesen párhuzamos lesz, ellentétben azokkal a gépekkel, ahol a stellernek a mozgatása nem ilyen fogasléces, vagy a legrosszabb esetben olyanok is vannak, amelyek csak az egyik oldalon egy sínen vannak rögzítve, és azok egyszerűen nem elég stabilak ahhoz, hogy pontosan lehessen vele dolgozni, azok akár több millimétert, akár fél centit is így el tudnak mozdulni, amelyek csak az egyik oldalon vannak rögzítve, azok egyszerűen alkalmatlanok a pontos munkavégzésre, ellentétben ezzel, és olyan, hogy itt van egy ilyen fogantyú, amivel, hogyha beállítod az értéket, mit tudom én most 200 mm, így egy kattintással le tudod fixelni, és ilyenkor ez nem csak az egyik oldalon, hanem mindkét oldalon egy ilyen tengely keresztül megy, és mindkét oldalon lefixálja és nézd meg se tudom mozdítani. Tehát ez tökéletesen stabil, és mindig teljesen párhuzamos, hiszen a kétoldali fogasléc ezt garantálja. Ez egyszerűen az ilyen asztali körfűrészeknél az én véleményem szerint ez a steller megoldás a legjobb, és ahogy már mondtam, hát a legjobbról másolni szerintem nem szégyen, úgyhogy igazából ez, nem tudom, hogy a Dewaltnál mit szólnak hozzá, de nekünk viszont előnyünkre válik, hogy a legjobb rendszert másolták le ennek a gépnek a tervezői. Ja, és hát természetesen ez így egy mozdulattal levehető, akár ide hátrébb is tehető, de természetesen ide a túloldalra is ugyanígy áttehető, tehát mindkét oldalon használható. És akkor ugyanígy egy mozdulattal visszarakható, és ez pontos, mert csak is egy pozícióba egyféleképpen lehet rárakni, tehát nem tudod nem pontosan rárakni. Úgyhogy ez szerintem nagyon jó ez a megoldás. Woke up this morning, took a drink and I laid back down. És az, hogy ilyen alumínium öntvény maga a talp, ugye ez azt is lehetővé teszi, hogy ilyen finoman mozgatható legyen benne, mivel ugye ez egy pontos kiképzésű öntvényanyag, ilyen finoman mozgatható legyen benne a tolószerszám, az is egy ilyen alumínium sínen csúszik, és maga ez a felülete is alumínium. Ugyanez a szögmérő része, ez műanyag, de kellően masszív anyagból van. Úgyhogy, ja, és ahogy mutattam, ugye ez is pontosan beállítható azáltal, hogy ezt a kis mutatónyelvet, ezt fel lehet lazítani, és pontosan rá lehet állítani a kimért szögre. Igazság szerint kellően masszív és jól használható, de ezzel együtt azt azért elmondom, ja, ennek a gépnek a linkjét is berakom a videónak a leírásába, meg amúgy a Vehornál van egy, azt sajnos nem küldték el nekem, bár lehet, hogy majd a jövőben megpróbálom rábeszélni őket, van náluk külön kapható ilyen tolószerszám, az igaz, hogy az pluszban még 24 000 forint, de az sokkal nagyobb, és teljesen alumínium az egész, nagyon pontosan beállítható, nagyon jól néz ki a képek alapján, egy olyan még jó lenne hozzá, és akkor aztán egy igazán profi módon használható gép lenne belőle, de hozzáteszem, hogy ez, amit adnak hozzá, ez is teljesen jól használható, kellően masszív, egy ilyen vastag alumíniumból van maga ez az ilyen
vezetősín része is, és a műanyag része is elég stabil, úgyhogy igazából a célnak megfelel, de létezik hozzá jobb is, külön kapható. Ja, és hát ugye a technikai adatairól még nem is beszéltem, de hát ugye a linken, amit beraktam, ott ezeket is meg tudjátok nézni, de azért nagy vonalakban elmondom, ez egy 254 millis lappal szerelt gép, hát a 250 millis lapok is belemennek, nyilván az egy kicsit kisebb. 1800 wattos, 8 amperes a motorja, és itt megmutatom, egy picit feltámasztom, hogy itt jobban be lehessen látni. Itt van a motor, ez is egy ilyen teljesen masszív alumínium öntvény házra van rácsavarozva. Ugye ez is biztosítja azt, hogy ez az egész kellően stabil legyen ahhoz, hogy pontosan lehessen vele dolgozni. Tehát ugye így a lap meg a motor nem fog tudni nyekleni, nyaklani az erőhatások kapcsán. Ezzel az ilyen fogaskerék áttétellel és egy ilyen menetes szárral lehet azt elérni, hogy ugye a lap süllyeszthető és emelhető a 0 és a 85 mm-es vágási magasság között. Itt hátul látszik, hogy itt nem ezen a hasítóikra szerelt sisakon van az elszívója, mint az egyszerűbb gépeknek, hanem itt hátul egy ilyen 63 mm-es átmérőjű, viszonylag nagy átmérőjű elszívó csonk található. Erre már az ilyen komolyabb elszívó berendezéseket is rá lehet csatlakoztatni, de egyébként gyárilag adnak hozzá egy ilyen szűkítőt, amit hogyha beledugsz, akkor az ilyen egyszerűbb ipari porszívóknak a csövét is rá lehet csatlakoztatni, és akkor tulajdonképpen akkor is tudsz elszívást csinálni, hogyha nincsen ilyen komoly asztalos ipari elszívó berendezésed, hanem csak egy ilyen ipari porszívód, mint nekem is. Took a drink and I laid back down. I was dreaming about you, angel. Till girl, you didn't want me around. All night long. Na és pár szót a munkavédelemről, hiszen az asztali körfűrészek a legveszélyesebb barkácsgépek közé tartoznak. Ezzel a legkönnyebb megszabadítani az embernek magát néhány ujjától, meg ilyesmi, úgyhogy nem mindegy, hogy az adott gép milyen biztonságosra van csinálva. Ennek az egyik megnyilvánulása ezen a gépen például ez a kapcsoló megoldás, ami látod, itt van egy zöld és egy piros gomb, nyilván a zöld a piros a kikapcsoló gomb. De úgy van megoldva, hogy a zöldhöz eleve itt ezen a műanyag lyukon keresztül kell benyúlni, tehát véletlenül nem tudod benyomni, mert nem lóg ki. Tehát nem tudod véletlenül bekapcsolni, csak szándékosan. Kikapcsolni viszont mindennél egyszerűbb, hiszen nem kell keresni a piros gombot, ami itt van alul, ez alatt a fül alatt, hanem egyszerűen csak ide rá kell tenyerelni, vagy akár a térdeddel, vagy bármivel így megütöd, és már is ki tudod kapcsolni, tehát a lehető leggyorsabban egy mozdulattal ki lehet kapcsolni, hogyha valami baj történne, valamit bekapna, vagy valami olyan dolog történne, ami nem kívánatos, ahhoz egy mozdulattal így, csak így gyorsan, akár térdel, vagy bármivel ki lehet kapcsolni. Ez egy nagyon jó megoldás, szolgálja a biztonságot, hiszen azért az ilyen gépeknél hát tudnak történni problémák. Az egyik probléma, hogy a gép eldobja a vágott anyagot, hogyha ugye itt elkezded vágni, akkor itt először a fűrészlap az ugye előrefelé forog, tehát itt a fogak lefelé nyomják a fát, itt nem történik semmiféle probléma, hiszen vágás közben ez így lefelé nyomja. De amikor egy hosszú anyagot vágsz így hosszába, és túltolod a lapon, akkor itt viszont hátul már a lap az fölfelé, a fogak fölfelé mozognak, és itt előfordulhat az, hogyha
belekap úgy a fába, hogy így fölemeli, és így földobja. És ezért van szükség ezeknél a gépeknél erre a hasítójékre, illetve a rászerelt sisakra. Ez a sisak nyilván azt is eredményezi, hogy az esetleges faforgácsokat nem dobálja a gép az ember szemébe, de a biztonság szempontjából a fő funkciója az, hogyha a fűrészlap így feldobná a fát, akkor ez megakadályozza, hogy az egész fát így belelője az arcodba vagy a melkasodba. Ezért nem is szabad enélkül használni, nem ajánlott és nem is szabad a hasítójék és a védősisak nélkül használni. Nyilván lehetnek olyan alkalmazások, mert ezt egyébként néhány mozdulattal le lehet venni, és maga ez a hasítójék pedig állítható, most a magasabb állásában van, de van egy alacsonyabb állása is, mutatom. Itt ez a fedél, ez itt kivehető. Ja, és hozzáteszem, hogy nézd meg ezt, itt 4 csavar van benne. Maga ez a fedél, ez az ajaklemez is szintezhető ezzel a 4 csavarral, ezek itt túllógnak a túloldalon, és be lehet azt állítani ezzel a 4 csavarnak az állítása, hogy ez az ajaklemez pontosan mindenhol síkba legyen az alumínium asztallal, hiszen ezekkel a csavarokkal lehet süllyeszteni, meg emelni rajta, hát ilyet is csak a jobb gépek tudnak. És itt belül egy mozdulattal, nem kell hozzá szerszám, egy ilyen kallantyúnak az elmozdításával ezt a hasítójéket így lejjebb lehet ereszteni, és nézd meg, hogy úgy van gyárilag beállítva, hogy a hasítójéknek a felső síkja az egy nagyon kicsivel a fűrészlap fogainak a síkja alatt van. Tehát, hogyha olyan vágást akarsz vele csinálni, hogy nem akarod teljes vastagságban átvágni az anyagot, hanem csak mondjuk egy asztalosipari, egy fakötést akarsz készíteni, akkor meg tudod azt csinálni, hogy csak így félmagasságba vágod be vele a fát, hiszen a hasítójék leereszthető olyan a magasságra, hogy a funkcióját be tudja tölteni azzal együtt, hogy közben a gépet lehet használni. Tehát ez is egy jól átgondolt megoldás. Vannak olyan gépek, ahol ez a hasítójék nem ereszthető le annyira, hogy a fűrészlap fogainak a síkja alá kerüljön. Ja, és egyébként, hogy a hasítójék még miért fontos biztonsági megoldás. Ennek az is a funkciója, amikor egy hosszabb anyagot vágsz így hosszába, és az anyagot már túltolod a lapon, akkor az elképzelhető, hogy az a vágás az így elkezd összezárulni a lap mögött. És hogyha a vágás, a rés maga összezárul a lap mögött, és itt megszorul, akkor megint csak azt tud történni, amit az előbb mondtam, hogy itt fölkapja a munkadarabot, a faanyagot a gép, és belelövi az arcodba. Viszont ez a hasítójék, ez pont olyan vastagságú, mint amilyen a lapnak a vastagsága, ezért nem engedi magát a vágást, a vágatot összeszűkülni, és ezért nem tud maga a lap bele kapni, hiszen ez itt folyamatosan széttartja a vágást. Ez a másik biztonsági funkciója. Mindezek miatt az esetek 99%-ában ezt a sisakot is használni kell, a hasítójéket pedig soha nem szabad eltávolítani, mert nagyon súlyos baleseteket lehet okozni magadnak egy ilyen géppel. Hát arról nem beszélve, hogy ha az ember nem jól fogja, nem jól tolja az anyagot, vagy lecsúszik róla a keze, vagy ilyesmi, akkor hát könnyen az ujjak is a gépnek a fogai alá kerülnek, és egy ilyen gép, egy ekkora lappal, meg ilyen erős motorral ez nem cicózik, ez egy pillanat alatt átvág csontot, meg mindent. Ja, és hát ezért van még hozzá ez a tolófa is, hát nem fa, mert műanyagból van, de tolószerszám, ami azt a cél szolgálja, hogy amikor ilyen közel kell eltolni a munkadarabot a fűrészlaphoz, akkor azzal tudod tolni, és nem kell a kezeddel
a közelébe, a lapnak a közelébe nyúlkálni, és hát tulajdonképpen ez is kellően merev, normális alakú, szerintem jól használható, és ez van hozzá alapból, és itt van egy ilyen kis helye is. I toss and turn in my sleep. All night long I toss and turn in my sleep. You know I was dreaming about you, woman. Woke up, all I could do was weep. Well, there's no blues there once Na de akkor minden tökéletes, most már kezdek magamnak is gyanús lenni egy kicsit, ez már túl jó minden, vagy mégsem? Hát mégsem teljesen, ugyanis két nem olyan nagy, de azért két problémám van ezzel a géppel. Az egyik az maga a lap, ami persze nem olyan nehezen orvosolható dolog, már meg is rendeltem hozzá egy másikat. Teljesen rendben van ez a lap, de azért ennél én sokkal élesebb fogú lapokkal is találkoztam már, igaz, hogy drágább árkategóriában. Ez egyébként egy 40 fogú lap, ez ilyen általános célra, ez egy ilyen közép kompromisszum mindenféle szempontból. Ezzel lehet tűzifát is darabolni, ha valaki azt akar, bár ahhoz egy 24 fogú lap gyorsabb. Ezzel lehet különböző ilyen lapokat szabni, vagy méretre vágni faanyagokat. Amit nem lehet vele szépen, az az ilyen végső megmunkálása, nagyon szép kemény fába, például szép vágási felületek készítése, mert hát ahhoz egy ennél sűrű fogú lap az ideális. Ugye minél kevesebb foga van egy lapnak, a egységnyi idő alatt, ahogy forog a lap, és ugyanolyan sebességgel tolod bele az anyagot, a fogak között annál több anyag halad előre, tehát annál nagyobbat fognak a fogak harapni, annál gyorsabban lehet vele vágni, ugye minél ritkább fogú egy lap, de annál nagyobb eséllyel, a fogak nagyobb harapása miatt annál nagyobb eséllyel fogja szaggatni az anyagot, és nem lesz szép a vágási felület, és ezért én rendeltem már hozzá egy 60 fogú lapot, hogy az ilyen szép végleges vágási felületeket meg tudjam vele csinálni, meg ahogy mondtam, hát nem rossz, de azért ennél én jóval élesebb lapokkal is találkoztam már. És a másik problémám pedig, azt megmutatom, figyelj! Ez nem lágyindítás. Látod, hogy egy pillanat alatt úgy indul el a gép, hogy szinte ugrik egyet az asztalon. Ez azért nem jó, hogy így azonnal ráadja a teljes kraftot, mert egyrészt a motornak se jó, meg a motor csapágyainak sem jó, másrészt az elektromos hálózatnak sem jó, mert ugyan ez egy 1800 wattos 8 amperes motor, de az ilyen gépek, amiben nincs lágyindítás, azok az indítás pillanatában akár a névleges áramerősségnek a kétszeresét is fel tudják venni, és már egy ilyen 8 amperes gépnél is fennáll az esélye, hogy levárdesi a 16 amperes kis megszakítót, megmondom, a csapágyaknak se jó, de ez megint csak nem egy nehezen orvosolható dolog, már meg van rendelve, ha minden igaz, ma érkezik egy postaköltséggel együtt 3000 forintos lágyindító elektronika, amit be fogok szerelni ide a gépnek a kapcsolójához, és onnantól kezdve szépen így 1 másodperc alatt fog felfutni a fordulatszám, és ezáltal az elektromos hálózatot, a biztosítékot sem terheli, meg a gép csapágyainak is sokkal jobb, ha így fokozatosan indul el. Erről lesz majd egy külön videó, hogy ezt a lágyindító elektronikát beszerelem. Úgyhogy valójában, tehát találtam problémákat, de igazából ezek könnyen orvosolhatók, úgyhogy összességében én azt tudom mondani, hogy ez a gép beváltotta az én reményeimet. 100 000 forint alatti áron olyan
minőséget és olyan teljesítményt nyújt, amit én más gépben eddig még nem találtam, meg pedig már évek óta nézegetem, meg tapogatom a gépeket a különböző barkács áruházakban, meg egyéb helyeken, de az a helyzet, hogy amiket megmutattam, ez a pontos és teljesen stabil fogasléces Steller megoldás, az, hogy az egész emiatt az öntvénylap miatt ennyire stabil, az, hogy minden finom hangolható, a szögek meg a távolságok. Én ilyen képességekkel rendelkező gépet eddig nem találtam ebben az árkategóriában, 200 000 forinton vagy a fölötti összegen meg egyszerűen nem volt rá, hogy vegyek egy úgymond nagy márkát, ami már tudja azokat a dolgokat, ami nekem kell. Úgyhogy azt mondhatom, hogy ha lenne rá 100 000-em, akkor már nem lenne. Hogyha esetleg ti is így vagytok vele, akkor a linkjét beteszem a videónak a leírásába, sőt ott még egy kis kedvezménykupont is találtok a vásárláshoz. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, hamarosan jön a lágyindító elektronika beszereléséről is a videó, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!